Parkolás folyamata asztali alkalmazásban. A parkolást nem csak a sofőrök kezelhetik útközben. Az asztali felületen a flottakezelő központilag is indíthat, követhet és lezárhat parkolásokat. Így a központ nagyobb kontrollt kap a járművek parkolási folyamatai és költségei felett. Több jármű esetén hasznos, ha minden parkolás egy helyen átláthatóan kezelhető. Mielőtt parkolást indítasz az asztali alkalmazásban, érdemes ellenőrizni, hogy elegendő összeg van-e a parkolási egyenlegen. Parkolási egyenleg beállításai. A parkolási egyenleghez két egyedi határérték állítható be. A minimális egyenleg az az összeg, amely alatt már nem indítható új parkolás. Nagyobb flotta esetén érdemes beállítani a minimális egyenleget, ugyanis ha egyidejűleg akár 20-30 járműnek futhat a parkolása, elképzelhető, hogy az előre feltöltött összeg elfogy, mi alatt akár még több járműnek is van futó parkolása. A minimális egyenleg beállítása érdekében keresd kapcsolattartód. Amikor az egyenleged a figyelmeztetési határ alá csökken, a rendszer e-mailben értesít. Ezt az egyenleget magadnak is beállíthatod az egyenlegfeltöltés felületen, az egyenlegkezelés fülön. Több autó esetén érdemes előre beállítani egy figyelmeztetési szintet, így kisebb az esélye annak, hogy egy sofőr alacsony egyenleg miatt nem tud parkolást indítani. Alapértelmezetten mindkét érték nulla, tehát neked kell döntened a beállításról és az értékhatárokról. Parkolás indítása. A webes felületen 3 helyről indíthatsz parkolást. Az első lehetőség a fejlécben található P-gomb, majd az új parkolás. Indíthatsz parkolást közvetlenül egy parkolózónáról is. A harmadik lehetőség pedig az adott jármű információs paneljén található P-gomb. Bármelyik megoldást választod, ugyanarra a parkolás részletei felületre érkezel. Parkolás indítása a fejlécből. Most indítsunk parkolást a fejlécből. Kattints a P-gombra, majd válaszd az új parkolás lehetőséget. A megnyíló ablak felső részén a jármű, alul pedig a parkolási zóna és az időtartam adatai állíthatók be. Elsőként válaszd ki a járművet. A jármű nevének kiválasztásakor a rendszám, a felségjel és a járműtípus automatikusan betöltődik. Fontos, hogy ezek az adatok a jármű adatlapján megfelelően legyenek kitöltve, mert a jármű típusa például a parkolási díj kategóriát is meghatározza. Ha egy kötelező adat hiányzik vagy hibás, a parkolás nem kivitelezhető, és a rendszer jelzi, mit kell javítani. Parkolózóna kiválasztása. Ezután választ ki a parkolózónát. A rendszer megmutatja az adott zóna díjköteles időszakát, valamint a minimális parkolási időt és összeget. Így még a parkolás elindítása előtt ellenőrizheted a zóna feltételeit. A parkolás kezdete. A parkolás kezdőidőpontját a rendszer automatikusan az aktuális időpontra állítja. Ezt szükség esetén módosíthatod, korábbi időpont azonban nem adható meg. Ha minden adat megfelelő, a parkolás előkészíthető. Többnapos parkolás. Ha több napra szeretné a parkolás beállítani, add meg a megújítás végét is. A megújítás legfeljebb 5 naptári napra állítható be. A rendszer minden nap a díjköteles időszak végén leállítja, majd másnap annak kezdetekor automatikusan újraindítja a parkolást. Ha egy kolléga több napon keresztül ugyanazon a telephelyen dolgozik, nem kell minden reggel külön elindítania a parkolást. A parkolás megújítás funkció talán az időkorlátos zónákban a leghasznosabb. Azokban a zónákban, ahol maximum 2 vagy 3 óra időtartamra indíthatsz parkolást, állítsd be a megújítás végének az aktuális napot. Ha így indítod a parkolást, a rendszer az időkorlát lejárta után automatikusan megveszi a következő jegyet, nem kell 2 vagy 3 óránként. A parkolás természetesen a megújítási időszak alatt is bármikor manuálisan leállítható. Parkolás előkészítése. Kattints a parkolás előkészítése gombra. A következő ablakban még egyszer ellenőrizheted a járművet, a zónát, a parkolás tervezett végét és várható költségét. Ha az egyenleg nem fedezi a várható összeget, a rendszer figyelmeztet. Ha minden rendben van, kattints a parkolás indítása gombra. Ha rögtön egy következő jármű parkolását is szeretnéd elindítani, válaszd a parkolás indítása és még egy lehetőséget. Több céges autó egymás utáni parkolásánál ezzel gyorsabban elvégezhető az adminisztráció. Futó parkolás leállítása. A folyamatban lévő parkolást a fejléc P gombjával megnyitható panelen találod. Kattints a parkolás melletti parkolás részletei ikonra. Itt válaszd a parkolás leállítása gombot. A rendszer ezután megmutatja a lezárt parkolás összesítését. Parkolás indítása parkolózónáról. Parkolást közvetlenül a térképen látható parkolózónáról is indíthatsz. Ebben az esetben a kiválasztott zóna adatai automatikusan bekerülnek a parkolás részletei ablakba, és már nem kell külön választani őket.
A további lépések ugyanazok, mint a fejlécből történő indításnál. Ha már pontosan tudod, melyik zónában parkol az autó, ezzel néhány kattintást megtakaríthatsz. Parkolás indítás a járműről. Parkolást közvetlenül a jármű térképes információs paneljéről is indíthatsz. Napi egyé válás. Ha a parkolási díj eléri az adott zónában meghatározott napi maximumot, a parkolás automatikusan napi egyé válik. Ettől kezdve a díjköteles időszak végéig már nem von le további összeget a rendszer. A napi egyé vált parkolás nem állítható le, de ugyanazzal a járművel másik zónában továbbra is indítható új parkolás. Ez azért hasznos, mert a napi díj maximum elérése után nem keletkezik további parkolási költség ugyanabban a zónában. Parkolásmenü. A parkolásmenüben egy helyen kezelheted és ellenőrizheted az online parkolásokat. Itt találod a parkolási listát, a keresési és szűrési lehetőségeket, az aktuális egyenleget és az adatexportot. Belépéskor alapértelmezetten az aznapi parkolásokat látod. Parkolások keresése és szűrése. A keresőpanel segítségével gyorsan megtalálhatod a szükséges parkolásokat. Szűrhetsz többek között időszakra, tranzakciós azonosítóra, állapotra, felhasználóra, járműre vagy parkolózónára. Ha egy adott autó előző havi parkolásaira vagy kíváncsi, nem kell végignézni a teljes listát, elég a járműre és az időszakra szűrni. A parkolások állapota alapján azt is gyorsan láthatod, melyik parkolás fut, melyik zárult le, vagy melyik indítása volt sikertelen. A keresés és szűrés akkor hasznos, ha gyorsan szeretnéd egy partnerlátogatás vagy projekt parkolási költségeit összesíteni, egy jármű vagy sofőr havi parkolásait ellenőrizni, költségeket ügyfélhez vagy projekthez rendelni, könyvelési vagy belső elszámolást készíteni, illetve egy szokatlan parkolási tételt visszakeresni. Parkolási lista. A parkolás már az előkészítés után megjelenik a listában. Itt látható többek között a kezdés időpontja, a parkolózóna, a jármű rendszáma, a parkolást indító felhasználó és az aktuális állapot. A parkolás lezárása után a lista kiegészül a befejezés időpontjával és a tényleges parkolási díjjal. A sor mellett található nagyítóval a parkolás térképes nézetét is megnyithatod, így azt is ellenőrizheted, hol állt a jármű. Parkolási adatok exportja. Ha a parkolási adatokat további feldolgozáshoz is szeretnéd használni, kattints az Export gombra. A lista tartalma Excel formátumban tölthető le. A havi parkolási költségek egyszerűen továbbíthatók a pénzügy vagy a könyvelés számára. Ezzel a parkolások indítása, követése és utólagos adminisztrációja is egyetlen rendszerből kezelhető. Köszönjük, hogy velünk tartottál. Bízunk benne, hogy a Hol az autó rendszer megkönnyíti a mindennapi munkádat. Ha kérdésed van, keresd minket bizalommal.